Szeretnénk mindenkit üdvözölni, aki most elszenvedi ezt a műsort. Sajnos szükségem van most a hangbeli prezentálásra is, mert elég komplikáltak és összetettek a szabályok. Így úgy gondolom, hogy egyszerűbb, hogyha elmondom így hangban, mint hogy mindenféle kérdések jöjjenek. Lássuk is a GH Sakk event szabályait, hogy mik is lesznek azok. Mondtunk a játékterület, az az Imperial Island szigeten fog játszani, vagy játszódni, egy 4x9-es területen. Itt mutatja is a videó, hogy melyik lesz az. Az irányítók az ellentétes sarokba kezdenek, a terület ellentétes sarkaiba, és ezek köré jönnek a parasztok, vagyis a többi játékos. Alapvetően egyből a király itt a királyné ellen fog harcolni, úgyis vehetjük, hogy ez egy belső viszály, de azért nem fehér ellen, hanem itt a jobb prezentálás érdekében fehér a fekete ellen fog itt egymással alkotni. Na, itt írtam magamnak kis pontokat, úgyhogy ezeket fel is olvasnám, mint az óvodások. Az a csapat győz, aki előbb megöli az ellenfél irányítóját. Ergo a királyt vagy a királynét, tehát ők irányítják a csapatokat. A lépések száma korlátozott, tehát egy körben max. 4 cselekvésre van lehetőség. Ez azt jelenti, hogy egy bábúval vagy több bábúval lehet lépni, vagy egy bábúval vagy több bábúval lehet támadni, ameddig ki nem fogyasztjuk ezt a 4 cselekvési limitet. Ami nagyon fontos viszont az, hogy egy bábúval lépni egy körbe csak egy mezőt lehet, vagyis egy mezőt. Ez bármerre történhet, itt mutatja is majd a videó, hogy előre, hátra, jobbra, balra, bármerre. Következő pontunk a harc. Ez egy érdekes rész lesz, ugyanis csak azt támadhatod meg, aki közvetlenül a melletted lévő mezőnál, kockánál. Nem lehet használni területsebzőket, hanem skilleket, illetve teleportot sem. Tehát ha megöld az ellenfelet, akkor át kell lépned a helyére. Tehát célszerű mindenkinek olyan buildet összeállítani, amivel az Isle of Nemesis meg tudja ölni a bábukat. Tehát lehet bármi elementalista, mesmer, warrior. A lényeg az, hogy csak a melletted lévő bábút üteted. Köszönöm, hogy meghallgattatok, a prezentációt bezárom. Öcsém, és ez föl lesz a YouTube-on. Nem gyere, süllyedek szégyenembe.